Sziasztok! És máma egy felelős videó lesz. Akkor hát az olyan az a felelős videó, hogy így leírtam papírra, hogy miket fogok. Bemutatom. Jó, kérdezem magamtól, felelsz vagy mersz? Felelek! És megnézem, hogy mire van írva, hogy meg is van számozva, meg így minden. Nézzétek meg így előre. És akkor igen, így van ez. Akkor mi az? Mi volt a legkínosabb dolog, ami valaha történt veled? Hát, már nem is annyira emlékszek, de hát, ja, eszembe jutott, hogy amikor voltam a unokatestvéremmel túrázni, és hát eljátszom a történetet, hogy amikor így voltam a unokatestvéremmel túrázni, most képzeljétek el, hogy túrázok, és itt vannak mindenféle kövek. Egyszer csak ezt csinálom. Igen, ezt csinálom. Úgyhogy ez volt az. Amúgy nézzetek, itt van Blackpinkből Lisa. Ezt ide ragasztom a papírra. Ott van. Ott. Ja. És akkor ez volt. De mind a két térgyem már ez volt. Mind a kettő. Úgyhogy, és úgyhogy jó, felsz vagy mersz. Megint felelek. Ki volt az első szerelmed? Úristen! Hát, hogy is mondjam, amikor én még elsős voltam, most 5-es vagyok, amikor elsős voltam, és hát a osztálytársamban voltam szerelmes, akit úgy hívnak, hogy Jóni. Ez volt a legelső. Második, azt nem tudhassátok meg, de már nincs. Azt nem, komolyan mondom, hogy nem tudhassátok meg, mert akkor már hülyének fogtok tartani, hogyha megtudjátok. Na mindegy, felsz vagy mersz, merek. Ja, mit ír? Csinálj 10 Google-est, miközben vicces hangon számolsz. Ne. Oké. Jó. Várjátok, be kell állítani a kamerát. Jó, így. 1, 2. Meg én magam is nevetek. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Na végül. Remélem megnevettettelek, még saját magam is megrögtettem. Felsz vagy mersz? Merek! Mi van ide írva? Beszélj 1 percig úgy, mint a robot lennél. 1 percig? Hát akkor kell egy másik telefon, és be kell állítani időzítőt. De oké, szerintem tudom, hogy mikor van vége 1 percnek. Jó. Akkor kezdődjön. Akkor nem tudom van vége a vagyis 1 percre. Vége van már. Bye. Ja, bye. Ui! Hopfi. Ja.
Mondjuk, hogy már vége ennek egy percnek, csak 60 másodperc. Jó, felsz, hogy már ez az utolsó kérdés, úgyhogy... Nem tudom! Döntsétek el, felesz vagy mersz? Felelek! Mi volt a legnagyobb hazugság, amit valaha mondtál? Jó, azt akarom, mindenhogy is el akarom mondani. Jó. Akkor az volt, hogy emlékszek rá, csak nem akarom kimondani, mert félek, hogy csúnya szó. Kimondom azt a szót, és elmondom, hogy miért, jó? Basszus. Ezt tudjátok miért? Azért, mert iskolában máma, hogyha hétfő van, akkor tanultunk zeneórán egy olyan hangjegyet, aminek az a neve, hogy basszus. Úgyhogy ezért. De másra nem emlékszek. Jó, most megjelölgetem tollal azokat, amiket mondtam, és most a másikra fogok, jó? Nem. Mióta legkésőbb igen, ezt itt mondtam. Bekarikázom őket, vagy nem aláhúzom. Bekarikázom. Mondtam. Ezt is mondtam. Itt. Ezt mondtam. Csináltam. És ezt is mondtam. Igen, és még ezt is mondtam. Úgyhogy most ez, ha túl rövid lett volna, újra fogjuk csinálni, csak nem ugyanazokat fogom választani. Te lesz, vagy mersz, merek. Na, csak ezt ne. Jó, de szerencsére nem legutálatosabb. Úristen, azok a gyerek dolgok, tudjátok. Hát sokan vannak ilyenek, akik azokat nem szeretik. Vagy nem tudom, de azt hallottam, hogy sokan vannak olyanok. Jó, merek. Énekeld el hangosan a kedvenc gyerekkori zenélet. Én már nem emlékszek rá. De hát, mi volt? Nem az. Hú, ma valami cinege volt benne, csak azt már nem is tudom, úgyhogy jó, mondjuk rá, hogy skip. Utána, de azért mondtam valamit, úgyhogy jó. Félig skip, félig nem, jó? Úgyhogy felesz vagy mersz, merek. Hívj fel valakit, mondj neki egy viccet. Csak hát telefonon videózok, és az telefonon kellene, szóval skip. És oda is írom, hogy skip. És itt ez a jel itt ez a jel azt jelenti, hogy félig skip, félig nem. Jó, úgyhogy, és itt ide van írva, skip, ide van, otta. Jó, felsz, hogy mersz? Merek. Már fogyott, jó, akkor muszáj nem felelek. Melyik tulajdonságodat változtatnád meg magadba, ha lehetne? Mondjuk azt ott, hogy nem tudom, mondjuk azt ott, hogy ne létezzenek a büdös bogarak, mert azokat nagyon utálom, a fülbe mászókat is, és hát nem tudom. Még van sok olyan dolog, csak nem tudom. Jó, mindegy. Lehet, hogy mondok valamit, csak hogy mi az. Ja, még hogy nem szeretem, hogyha emberek mondnak, hogyha mondnak csúnya dolgokat tudjátok, mi a kedvenc bandám, a Blackpink-nével persze, hogy és azt nem szeretem, hogyha mások rosszat mondnak arról, mert Blinkiket sérthető, úgyhogy, ja. Hát még sok mindent meg akarok változtatni, de
Már nem tudom az összeset, úgyhogy menjünk tovább, jó? Felelek. Ez az utolsó? Jó, vagy be is kell jelölni, vagy ideírni nagyjal, hogy volt. Ide, hogy így, amik majd mind voltak, például itt a Marsbe, ide írjuk nagyjal, hogy volt. Jó, és akkor felelek. Ide írom előre, hogy voltam, úgyis most fogok beszélni. Mi volt a legfurcsább álmod, amire emlékszel? A legfurcsább álmom az, hogy ott mertem mondani egy idegen szomszédnak, hogy nagyon lassú, vagy 100% gyorsabbnak kell lenned. Hogy amikor volt egy olyan álmom, hogy a unokatestvéremmel, hogy apukám, ez egy hosszú történet, de mindegy, hogy apukám akart csinálni ilyen videót róla, meg a Szeli unokatestvéremmel, Daviddal, ilyen trambulinos videót, ott a királyfán a mamámnál, de hát már nem volt, nincs a trambulin, és akkor, hogy szomszédban volt, de az igaziból nem, és igen, szomszéd az tiszta más. Jó, eljátszom. De vagy akkor kamerát. Jó, papucsom, ne gyere le, jó? Nem mindegy. Még a... Júj. Látszik, hogy a direkt volt, de mindegy. Jó, és eljátszom. Akarok menni trambolna. Nem mindegy. Jó, és utána napok, amit felemelt minket, és így átdobott a trambolinba, így, én mondtam, hogy Liszás trambolin, azért már sárga volt, és az Blackpink Liszának a kedvenc színe. És akkor mondom, Lisza trambolin. Na, ez véletlen volt. Tényleg csúszós a padló. Goodbye! Ja, és akkor így. Szeretek, hopsi. Én amúgy máma pincébe azt csináltam, iskolai pincébe, hogy hopsi. Ezt csináltam. Iskolában, pincébe, máma. Ui. Hopsi. Ezt csináltam a pincébe. Ja, és így utána, amikor eljöttek a szomszédok, így átugortuk a falát, a trambulinbúnok a tesómá, álmomba, és igen, a gurújáram beszél, ugye, ügyes, jó kutya! Jó, és utána mondtam apukám meg egy izmos barátjával, aki nem létezik igaziból, nem barátja, még nem is ismerek olyat. Látod, de mindegy. És ők meg így rózsaszínbe videózták magukat, és így, és hát így futották köröket. Amúgy tudjátok egyszer, mit adtam Blackpink Liszával? Azt, hogy azt is máma tudtam meg, mert beszéltünk Liszával. Nem beszéltünk Liszával, csak igen, láttam egy olyan videót. Fúj, mikor ezek undorító. Jó van. Ja, és akkor, hogy Lisza, mint a kopótóna, Lisza aludt, és mint a kopogott volna valaki hajtóján, hajnali 1-kor vagy 2-kor. És ja, igen. A kutyámukat! Ja, mindegy. Csak annyira
Gemma, why are you barking? Mindegy. Sziasztok, ennyi lett volna a videó! Sziasztok! Mentem is! Sziasztok! Ja.